Budapest jelképezte, és ezt ő csinálta a 20-as évektől. Ő irodalmár volt, költő volt, és a műveit mindig úgy írta alá, hogy a magyar. És ő egy igazi szimbólummá vált, és végigvezette. Amikor nagyon nehéz idők voltak, és mindenkit letartóztattak, ő akkor se tagadta meg a alas mozgalmat, és csak akkor ment el innen, akkor próbált elmenni, hogy csak a családját védje, de végül is őt letartóztatták, meg az összes többi alastagot is, és nem végezték ki rögtön, hanem elvitték északra, orosz részekre, és az északi tengeri csatorna építésénél dolgozott. Tehát derékig vízben, -5 fokban, meg ilyenek, és akkor végül ott halt meg. És amikor szabaddá vált Kazakisztán, akkor hogy tisztelik a nagy őseiket a kazakok és a magyarok, megkeresték a helyiek, összeadták a pénzt. Tegnap ott volt a vacsorán 2 azok közül, akik a pénz nagy részét adták, ilyen itteni magyar gazdagabb vállalkozók, és megkeresték a csontjait, ott sok ezer közül a gulágba összeszedték, hazahozták ide, és itt Bidaikba, ahol a szüleinek a jurtája állt, itt felállították az emlékhelyét. És most előtte majd leróljuk a kegyeletünket. Itt van a Mirzsa Kibdulatov szüleinek a jurtája. Kündük, az a köldök, tehát a szülőhely, ahol a világra jöttek. Ugye van egy olyan szokás, hogy amikor megszületik valaki, azon a helyen, úgy ott vágják el a köldök zsinórját, és a köldök vére ott csorog a földre, tehát aki ahol megszületett, nagyon szép, úgy mondják ezek, hogy a köldök vére ott folyt ki.
Hát itt vagyunk Karcik Batir sírjánál, aki az itteni törzs történelmének az egyik legfontosabb alakja. A helyi néplegenda szerint a Karcik Batir volt az a vezér, aki idehozta a magyar törzset. Ő volt akkor az egyik legfontosabb törzsi vezető. Ez körülbelül olyan 350-370 éve történt a helyi öregek elmesélése alapján. És tulajdonképpen ezen a területen akkor a Szarikopatót környékén kalmük törzsek voltak, azok tartózkodtak itt, akik szintén nem sokkal előtte keletről érkeztek, és a Karcik Batir volt az, akinek a vezetésével a kalmük törzseket innen kiszorították. Azt nem lehet pontosan tudni, hogy konkrétan milyen hadicselekmények voltak, de természetesen saját maga a nép úgy meséli, hogy Nagy Batir volt, tehát nagy vezér, bátor, harcos, ugye onnan is van a neve, és tulajdonképpen az ő seregei szorították innen ki a kalmüköket, akik elmentek innen nyugatra. A népnek azóta tulajdonképpen ez az egyik legfontosabb hőse, ami konkrét élőhős, a sokkal régebbi, ugye a magyar baba vagy a magyar ősapa, amire a magyarok családfája vagy a sezseréje visszaered, az az eredőjük, az az ősapjuk, és a második legnagyobb hősük, aki egy konkrét, tehát egy élő személy, és aki tényleg a csontjai is itt vannak, itt nyugszik, itt lett eltemetve, ez Karcik Batir. Ezért néha nagy ünnepeken idejönnek, neki áldoznak, és majdnem mindig megemlékeznek róla. A batákban, vagyis hát most már a muszlim jó kívánságokban, és az ő neve itt az egész környéken mindig bele van szőve, tehát az egyik legtiszteltebb személy, és őt is mindig, amikor az ősökről megemlékeznek, mindig megemlítik a nevét. Sahal getiregen sahaldan dartsan sen durmaydın sahal. Salamat versem sen demeydin sahal, sananıp aytsam sen uqmaydın sahal. Götünü versem sen içmeydin sahal, kolundan dartsan sen durmaydın sahal. Kelbege sahal, eltireygen sahal, sahaldan dartsan sen durmaydın sahal. Salamat versem sen demeydin sahal, sananıp aytsam sen uqmaydın sahal. Götünü versem sen içmeydin sahal, kolundan dartsam sen durmaydın sahal.
Lépjen szél, mosson eső, förgeteg, törjön elő, verjen jég, hózivatar, érezzem, ölni akar, de nem megyek el, itt maradok, bennem Isten napja ragyog, nem megyek el, itt maradok, szívem hazámért dobog, ösvények rejtőzzenek, örvények kerítsenek, sírjon a föld lábam alatt, szabdalják szép szárnyamat. Nem megyek el, itt maradok,